Donald Trump és Kamala Harris egy valamiben biztosan egyetértenek, Budapest számos polgármesterével, a tavaszi választások főpolgármester jelöltjeivel, vezető távol-keleti vagy épp dél-amerikai politikusokkal. Mégpedig abban, hogy lakhatási válság van. Idén, mintha egyszerre minden erről szólna, mintha a politikai jelöltek hirtelen világszerte felismerték volna azt, ami már minimum de inkább 2 évtizede az emberek egyik legfőbb tapasztalata, hogy kikur drága a lakhatás. Még ha az okok lokális folyamatokból is levezethetők, jól látszik, hogy ez a probléma éppen ennyire globális. Épp ezért, ahogy a klímaválság megoldásában is elég potya lokálisan izzadni, itt sem biztos, hogy elég mindenféle nemzetállami okosságot kiagyolni. Rontani a helyzetem mondjuk sokkal könnyebb, ahogy azt az elmúlt 10 évben láthattuk is, de azért javítani sem lehetetlen. Hogy egyébként mekkora is a baj, annak egyik fontos egysége a PIR, vagyis a Price to Income Ratio. A PIR megmutatja, hogy hány évnyi átlagos háztartási jövedelem szükséges egy átlagos lakás megvásárlásához. Sok itt az átlag, tudom, ami egyrészt félrevihet, másrészt itt könnyű megérteni a lényeget. Tehát lesarkítva, a PIR megmutatja, hogy ha a fizud 100%-át félreteszed minden hónapban, akkor hány év múlva tudsz majd hitelmentesen megvásárolni egy lakást. Ez persze inkább csak teoretikus. Csábító gondolat, hogy ha már átlagról beszélünk, akkor a KSH által kommunikált átlagbért vegyük alapul, de ez kevésbé fedné le a valóságot, hiszen mint ahogy jól tudjuk, az átlagjövedelem sokszor köszönő viszonyban sincsen az emberek mindennapiság szintjén megélt tapasztalatával. Sokan jóval kevesebbet tesznek zsebre egy hónapban, mint ami az átlagbér. Minél nagyobb a társadalmi szakadék egyébként, ez annál inkább igaz lesz. Míg Magyarországon az átlag nettó bér körülbelül 440 000 forint, addig a medián nettó jövedelem körülbelül 350 000 forint körül alakul. Utóbbinál tehát az ország lakosságának fele kevesebbet keres, fele pedig többet. Tehát az ország lakosságának a fele kevesebbet keres, mint nettó 350 000 forint, és csak a fele keres ennél többet. A 440 ettől azért elég messze van, mint átlag. A medián nem tökéletes, de több szempontból is jobban lefedi a valóságot, mint az átlagbér. Magyarországon egy átlag ingatlan price to income ratio-ja ma 10-12 év, Budapest egyes kerületeiben pedig 15-20 év. Utóbbi egyébként azért érdekes, mert nagyjából Párizs, New York, Los Angeles, Tel Aviv pirjének felel meg, tehát Budapesten az ingatlanok bérekhez képesti ára a világ legdrágább városaihoz mérhető. Murphy, hogy egy dolog van, amiben nem szeretnénk az élbolyba tartozni, de ott rittig sikerül. Néhány hely azért van a világon, ahol még ennél is drágább a lakhatás, például a dél-koreai Szöulban, illetve Hongkongban, ahol 20-25 évnyi félretett bér szükséges egy átlag lakás megvásárlásához. A neoliberalizmus hívei ritkán esnek kétségbe, ha el kell adósítani az embereket. Ha drága a lakhatás, akkor ott a hitel. Hát ez a lényege. Aminek a futamideje egyébként érthető okokból szintén egyre nő, olyannyira, hogy egyes országokban bevezették a több generációs hitelkonstrukciókat. Juhú! Mondjuk egy 70 éves hitelt felveszek 30 évesen, fizetem 30 évig plusz-minusz 5, a végén meg majd az unokám befejezi valahogy, de neki már azért nem lesz sok, max. Egy 5-10 év, addigra meg tökre el is inflálódik az egész törlesztő, szóval hülyének is megéri, nem? A hosszú futamidejű lakáshitelekkel egyébként sokat nyer a piac, hiszen a munkaerő így sokkal fegyelmezettebb, keményebben dolgozik, nem keres mindenféle értelmet a munkájában, egy szóval jobban megbecsüli magát. A politikusoknak hasonló okok miatt nem rossz üzlet szintén, hiszen így mindenki tudja legalább, hol a helye, hogy mi a vesztenivalója, hogy a gyerekének hogy lesz fedél a feje fölött, és a többi. Viselkedni kell, nem pofázni. És mi a helyzet egyébként a bérleti díjakkal? Hát nem sokkal jobb. Budapesten egy átlagos, tehát körülbelül 50 négyzetméteres belvárosi albérlet 300 000 forint körül mozog, tehát alig kevesebb, mint a mediánbér. Ha két mediánkeresetű ember összefog, hogy kibéreljenek egy 50 négyzetméteres életteret a belvárosban, akkor egyikük fizetésének közel 100%-át lakhatásra költhetik. Persze, ahogy azt értő és empatikus politikusok hangoztatják,
Nem kell mindenkinek a belvárosban élni. Sőt, sokkal jobb az, ami most van, hogy már alig él ott valaki, legalább szabadabban hányhatják össze a GDP-t pörgető brit buli huligánok. Hát mondjuk jobban örülnénk talán operalátogató madridi nyugdíjasoknak, de a GDP-nek nincs szaga, nem úgy, mint a hányásnak, úgyhogy igazából így is nagyon hálásak vagyunk a minket meglátogató turistáknak. Ha tehát érted a józanész szavát, és van benned belátás, akkor kintebb költöznél a belvárosból, akkor már is csak kb. 250 000 plusz rezsi átlaggal kell számolnod a havi bérleti díjadat. Ez sokkal jobban hangzik, nem?